139. Zsoltár, Dávidé. Uram, te megvizsgáltál és megismertél engem, megismerted leülésemet és fölkelésemet. Értetted az én gondolataimat messziről, ösvényemet és lefekvésemet megfigyelted, és minden utamat átláttad, mert még nincs a beszéd a nyelvemen, és íme, Uram, te mindent tudtál. Hátulról és előről közrefogtál engem, és fölém tetted a kezedet. Nagyon csodálatos a te tudásod rólam, nagyon magas, és nem tudom megérteni. Hová menjek a lelked elől, és hová fussak a te arcod elől? Ha fölszállnék az égbe, te ott vagy. Ha leszállnék az alvilágba, jelen vagy. Ha felölteném a hajnal szárnyait, és a tenger legtávolabbi vidékén laknék, ott is a te kezed vezet, és a te jobbod tart meg engem. Ha mondanám, talán a sötétség eltakar engem, és az éjszaka legyen körülöttem a fény, a sötétség sem takar el előled, és az éjszaka megvilágosodik, mint a nappal, és sötétsége olyan, mint a világossága. Mert te formáltad az én veséimet, megszőttél engem anyámnak méhében. Hálát adok neked, mert csodálatosan megformáltál. Csodálatosak a te műveid, és az én lelkem megismerte azokat nagyon. Nem voltak rejtve előled a csontjaim, amikor a rejtekben keletkeztem, és a föld mélyén elindult az életem. Még nem voltam készen, és a te szemeid láttak engem, és a te könyvedben meg voltak írva összes napjaim. Meg voltak határozva, és még nem volt belőlük egy sem. Nekem pedig nagyon drágák a te gondolataid, Isten, nagyon súlyos azoknak száma. Ha megszámlálom azokat, többen vannak a homoknál. Ha végükre jutnék, még mindig veled vagyok. Bár csak megölnéd, Isten, a bűnösöket. Véreskezű férfiak, távozzatok tőlem. Akik gonoszul beszélnek ellened, hiába emelkednek föl ellened. Nem, de akik gyűlölnek téged, Uram, azokat gyűlöltem, és visszariadtam az ellened lázadóktól. Tökéletes gyűlölettel gyűlöltem őket, és ellenségeim lettek. Vizsgálj meg, Isten, és tudd a szívemet, tégy próbára, és ismerd meg ösvényeimet, és lássad, ha a hiába valóság útja van bennem, és vezess engem az örök úton. A 140. Zsoltár, Dávidé. Ragadj el engem, Uram, a gonosz embertől, az erőszakos férfitől őrizd meg engem. Kik rosszat gondoltak a szívükben, egész nap háborúságot szítottak. Kihegyezték a nyelvüket, mint a kígyójét, áspisok mérge a nyelvük alatt. Őrizd meg, Uram, a gonosz kezétől, az erőszakos férfitől őrizd meg engem. Akik kigondolták, hogy elgáncsolják lépésemet. A gőgösök tőrt rejtettek el nekem, és köteleket feszítettek ki hálóban, az út mellett csapdákat állítottak nekem. Mondtam az Úrnak, én Istenem vagy te, vedd füledbe, Uram, könyörgésem szavát. Uram, Uram, szabadulásom ereje, beárnyékoztat fejemet a háború napján. Ne engedd, Uram, a gonosz vágyait, a terveit ne hajtsd végre. Fölemelik a fejüket, akik körülvesznek engem, ajkaik rosszasága borítsa el őket. Izzó parazsak hújjanak rájuk, taszítsd őket sírba, és ne keljenek föl. A nyelvelő férfi nem szilárdul meg a földön, az erőszakos férfit romlásba hajszolja a rosszasága. Megismertem, hogy az Úr ítéletet fog tenni a szükölködőnek,
és bosszút áll a szegényért. Az igazak pedig hálát adnak majd a nevednek, és az egyenes szívűek a te színed előtt fognak lakni. 141. Zsoltár, Dávidé. Uram, te hozzád kiáltottam, siess hozzám, figyelmezz az én szómra, amikor hozzád kiáltok. Szálljon föl az én imádságom, mint a tömjén füst a színed előtt, kezeim fölemelése, mint az esti áldozat. Tégy őrséget, Uram, a számra, és virrasztást ajkaim ajtajához. Ne hajlítsd a szívemet gonosz szavakra, hogy mesterkedjen ügyeskedéssel a gonoszságban, a gonoszságot cselekvő emberekkel, és ne egyem az ő gyönyörűséges étkeiket. Verjen meg az igaz irgalmasságban, és dorgáljon engem. A bűnös olaja pedig ne kenje meg a fejemet, mert imádkozom a gonoszságaik ellen. Biráik kemény kezébe juttatva hallják majd igéimet, mert édesek voltak. Mint a földből kiszántott és széthasított rögök, úgy hújjanak az alvilág torkába a csontjaik. Rajtad, ó Uram, te rajtad az én szemem, hozzád menekülök, ne oltsd ki az én lelkemet. Őrizd meg engem a törtől, melyet nekem állítottak, a gonosztevők botrányaitól. A bűnösöket mind a saját hálójuk fogja meg, én pedig átmegyek fölöttük. A 142. Zsoltár, Dávidé, amikor a barlangban volt, könyörgés. Szavammal az Úrhoz kiáltok, szavammal az Úrhoz könyörgök, kiöntöm színe előtt az én siralmamat, és szorongatásomat elmondom ő előtte. Amikor elfogy bennem a lélegzet, te ismered az én ösvényeimet. Az úton, amelyen jártam, tőrt rejtettek el nekem. Jobbra tekintettem, és körülnéztem, és nem volt, aki ismerjen engem. Elveszett a menekvés én tőlem, és nincs, aki megkeresse az én lelkemet. Hozzád kiáltottam, Uram, mondtam, te vagy az én menedékem, osztályrészem az élők földjén. Figyelmezz az én könyörgésemre, mert igen megaláztak engem. Szabadíts meg üldözőimtől, mert elhatalmasodtak rajtam. Hozd ki a börtönből az én lelkemet, hogy hálát adjon a nevednek, és körülvesznek majd engem az igazak, amikor megfizetsz nekem. A 28. fejezet. Menekül a gonosz, bár nem űzi senki. Az igaz, mint az oroszlán, biztonságban érzi magát. A föld bűnei miatt sokan vannak a fejedelmei. Az értelmes és bölcs ember miatt a helyes rend hosszantartó lesz. A szegényeket gyalázó szegény férfi hasonló a heves záporhoz, amelyből éhínség lesz. Akik elhagyják a törvényt, dicsérik a gonoszt, akik megtartják, föllobbannak ellene. A rossz férfiak nem értik meg az ítéletet, akik pedig keresik az Urat, gondot viselnek mindenre. Jobb a szegény, aki a maga egyszerűségében jár, mint a gonosz a maga utain, bármilyen gazdag. Aki megtartja a törvényt, bölcs fiú, aki pedig tivornyázókat etet, megszégyeníti atyát. Aki kamattal és uzsorával gyarapítja vagyonát, olyannak gyűjt, aki megkönyörül a szegényen. Aki elfordítja a fülét, hogy ne hallja a törvényt, annak imája is utálatos lesz. Aki rászedi az igazakat a rossz úton, a saját vermébe esik bele.
az egyszerűek fogják birtokolni az ő javait. A gazdag férfi bölcsnek tartja magát, de az okos szegény ismeri őt. Az igazak ujjongásában sok dicsőség van, és amikor fölmagasztaltatnak a gonoszok, elrejtőzik az ember. Aki elrejti a gonosz tetteit, nem fog boldogulni. Aki pedig bevallja és elhagyja azokat, az irgalmasságot nyer. Boldog ember, aki mindig óvatos, aki pedig megkeményíti a szívét, bajba kerül. Ordító oroszlán és éhes medve a gonosz fejedelem a szegények népe fölött. Az okosságot nélkülöző fejedelem sokakat elnyom. Aki pedig gyűlöli a fösvénységet, annak hosszúra nyúlnak napjai. Az embert, akit egy léleknek a vére terhel, ha a sírba menekül, senki nem tartja vissza. Aki egyszerűségben jár, megszabadul. Aki gonosz utakon jár, gyorsan elesik. Aki megmunkálja a földjét, jól lakik kenyérrel, aki pedig tétlenkedik, betelik ínséggel. A hűséges férfi nagy dicséretet nyer, aki pedig siet gazdagodni, nem marad ártatlan. Aki az ítéletben tekintettel van az arcra, nem jól tesz, és egy falat kenyérért törvényes.